folytatta útját Nyuszikánk a part felé, a testvéreihez vette az irányt. Hirtelen Csip-Csirip, a helyi hírvívő madárka termett előtte. Hová mész? Kérdezte érdeklődően. Pancsolni megyek a testvéreimmel, gyönyörűen ragyog a nap, sietnem is kell hozzájuk, már biztos nagyon várnak. Jaj, ne menj, arra jár a gonosz farkas, finom falatokra vár, és nagyon éhes. Kajla megrémült, futott sebesen, ilyen gyorsan talán még nem is szedte tapancsait. Már majdnem a parthoz ért, amikor a semmiből feltűnt a jó tündér, hogy viszonozza a nemrégiben kapott segítséget. Várj, Kajla, ne olyan sebesen! Itt vagyok, számíthatsz rám, én majd segítek neked elcsalni a farkast. Az erdő szélén van egy háló, idehozom és csapdába csaljuk ügyesen. Többen is felajánlották segítségüket, Csip-Csirip, a madárka, a mókus és a süni. Az erdő összes lakója oda sietett. Kis idő múlva el is fogták a farkast, mindenki megmenekült. Kajla fellélegezhetett, hogy már nincs senki veszélyben. Közös fürdőzéssel zárták ezt a nehéz napot, mindenki elveszte a napsugorát és a hűsítő vizet. Kajla szíve pedig tele volt hálával, és boldogság öntötte el, hogy ilyen barátok veszik őt körül. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el feliratkozni, találkozunk a következő videóban, és sziasztok!